Ha barát szól, Jó van ma. nem lett volna egy. De várjál, még nincs kis, Mikó. He? Engedd vissza felett az összes. Ott vág végig. A csonta már nem fogunk kivenni a belit. Sori, meg kell tényleg Tedd fel az internetre. Hát nem például néz ki. Mondtad, de nem az enyém. Nekem nincsen. Szöjre. Ti ott új? Hát, kocsi tényleg kerejló. De én nem csaltál, balikáj. Paraszt, és csak ide. Mi kéne? Azt, ha odaadja, bemész az udvarat nálam, ott van hátul. Te hogy állsz? A fej szerint. Olyan. Akkor még lesz egy. Kérek szöve zsákot, meg kéne. Mi stori? Most már ki kell. Úgy, most már mehet. A gyepet tegyed. A gyepre, hát a tüdőt máj. A mája, ahogy látom. Nem is aludni. Menj oda, paraszt! Várja, ne úgy! Mit csinálsz? Han är så real, sitter och buko. La scie classe är det kan buko så. Ja.